Na sziasztok! Én itt Scorpions for Snakes. Mai videóban egy érdekes skorpiót hoztam el nektek. Érdekes, valamennyit látunk ugye belőle. Sokkal kedvenc genusza, és sokan azt mondják, hogy ő a legjobb kezdő skorpió. Én kifejezem a véleményem, hogy miért nem. Jó kezdő skorpiós, hogy miért jobb más fajta skorpió, mint ő. Kezdjünk is bele. Ő itt a Heterometrus silenus, Szarvas-Ázsia és Dél-Kelet-Ázsia. Egy nagy testű skorpiófajból van szó. Ebben a dobozban egy növendék skorpió van. Itt egy kis növendék, egy-két vedlős kis növendék. És tegyünk valahogy, miért nem jó kezdő skorpió. Sokan, én a Heterometrus genuszt az egyik legtúlhypoltabb skorpió genusznak tartom, ugyanis mindenki őket ajánlja kezdőnek. Én mondjuk nem. Szerintem a Heterometrus genus az nem jó kezdő skorpió, elmondom, hogy miért. Sokan mondják, hogy nincs erős mérge. Erős mérgük van. A Silenusnak voltak már komolyabb, veszélyesebb tünetei is, mint például egy Euscorpiusnak, amit majd mindjárt megmutatok. És van, a heterometrusok sokszor ábulnak életük, soha ők csak rejtőzködő életmódot élnek. Vannak egyedes kivételek, vannak olyan egyedek, amik nem, de az nagyon ritka. És itt kitérném azt, hogy a heterometrust, aki megveszi és mondják neki, hogy nagyon szép, nagy valószínűséggel az a 10-15 év alatt, amint élnek ezek az állatok, annyi év alatt max. 3-szor lassan, amikor vedlik, vagy amikor például adult egy nőstény skorpió, szinte soha nem lehet látni heterometrusból. Ezért a skorpiók része nagy rejtőzködő életmódot él, de az Euscorpiusok azok sokkal inkább többször elő tudnak jönni, mint egy heterometrus, ő ott van bent most. Ő reggel mindig kint van és este is kijön, míg ő nem. De most nem arról van szó, hogy mi a legjobb kezdő skorpió, mi nem. Én szerintem a Heterometrus genusból az összes faj kilőve, amelyik jó kezdő skorpiónak. Térjünk rá a faj bemutatójára. Nos, a Heterometrus silenus Szarvas-Ázsia Dél- és Dél-Kelet-Ázsia viszonylag nagy testű skorpió. Még így kicsiként is akkor mindez a kis parafa, ami ide be van téve. Most ideges egy kicsit. Most megzavartam. Így volt, tesszük így. Oké, ne szaladj. Ez a genus, vagy bocsánat, ez a Heterometrus silenus. Távtartása 24-28 fok. Palvatartalom 70-80%, magas palvatartalmat igényelnek ezek az állatok. Etetésre hetente 1-2 alkalommal, kis csótany, kukac a skorpió méretéhez igazodva. Erdei talaj kókuszost nedvesen tartva és itató tallal. Ő még kicsi, ezért ő neki nincs itatója, de ha megnő, lesz itató talja is. Viszonylag nyugodtak, de sokszor vakhatják magukat védekező pozícióba is. Most eléggé aktív, mert felrongattam őt, de mindjárt oda bebújt magának, és majd be is bújt. Szeretnek alsni, ezért vastagon feltöltött dobozt tegyünk be nekik. Lásd ezeknek a földeknek a keverék, amit elmondtam. Hát most ő ott elkezd magának is alsni, kis helyeket, ahol be tud majd férkőzni, ezt meg persze minden. Ja. Ez a skorpió nagyban ül, erősebb, viszont nem halálos mérgű, de azért erős mérge van. Inkább úgy mondom, hogy közepesen erős mérge van, ritkán használja viszont a tázonját emberbe, de hamarabb használja azt, mint az ollóját egyébként. Ezt fontos tudni. De miért
és mondják őt sokan a legjobb kezdőskorpiónak. Azért, mert nyugodt. Nyugodt skorpióról van szó, mert nem is látott szinte, de ennek ellenére nyugodt, fel is szalgatod, akkor is a legközelebbi búvóhelyet kevesi magának, mint ahogy most ő tette. Ha betesszük egy nagy adult skorpiót, egy szilenuszt, egy terrariumba, egy 30x30x30-as terrarium elegendő egy adult kifejlett példának, és ha beteszünk egy nagy skorpiót egy nagy terrariumba, akkor valószínűséggel búvóhellyel rendezzük be neki. Lehet őket, ezeket a skorpiókat lehet kolóniában is tartani. Nem fordul elő, ritkán fordul elő a kannibalizmus. Egyik legjobban kolóniában tartható fajta, amennyit tartasz egy kolóniában, annyi búvóhelyet kell biztosítani nekik, mert kivéve stresszesek lesznek, nem lesz nekik elég búvóhely.